Üdvözöljük! A Team Butterfly rendkívüli lehetőséget kínál önnek, hogy online munkájával javítsa életét. Az előadás összefoglalása. Ha ezt a prezentációt hallgatja, az azt jelenti, hogy olyan megoldást keres, amely kihozza a jelenlegi helyzetéből. Szeretném bejelenteni, hogy velünk egy gyökeres változást kezd el az önbecsüléstől, a test átalakításától, a lelki és fizikai jóléttől kezdve. Elkezded szeretni jobban magad, álmodozni fogsz, és minden nap nagy céljaid lesznek, amelyeket el kell érned. Kik vagyunk mi, melyik céggel működünk együtt, termékek és szolgáltatások, hogyan végezzük vállalkozásunkat, képzési eszközök, csapatbeszámolók. Kik vagyunk mi? A Team Butterfly története. Csapatunk 2017 nyarán indult, válaszolva az alapító azon vágyára, hogy anyává válása után visszanyerje fizikai erőnlétét, szabadságát és anyagi függetlenségét. Beatrice és Gabriele Silvestri, kezdetben csak ő volt, Szebe Beatrice, majd a férje úgy döntött, csatlakozik hozzá ebben a küldetésben. És 2020 óta ő, tehát Szebe Beatrice, az első számú forgalmazó a cégben, akivel dolgozunk, aki a legmagasabb éves bónuszokat viszi haza. Nemzetközi csapat. A csapatban ma több mint 3500 aktív ember dolgozik, főként románok és moldovaiak, de albánok, olaszok, magyarok és más nemzetiségűek is, akik változtatni szeretnének az életükön, és másoknak is hasonló lehetőséget kínálnak. A Team Butterfly története itt ezekben a képekben ábrázolva, különböző évekből itt látható 2023. decemberétől is. Együttműködünk az olasz NEP céggel. 2014-ben alakult, 3 éve folyamatosan növekvő cég, 12 termékkategória, jól felépített marketingterv, gyors növekedés lehetősége, aktív 40 országban és 4 irodában. Mit jelent együttműködni a Snap SPA-val? A Team Butterfly és a Snap SPA. Segítünk önmagad legjobb verziójává válni. Nyisson kulcsra kész üzletet, nulla költség. Európában bármely országból szabadon dolgozhat, mint Románia, Moldova, Svájc, Albánia, Zöld-foki-szigetek és a legújabban Marokkó is. Ön a vállalkozásában való részvételével arányos jutalékban részesül, plusz a cégtől kapott bónuszok is. Mit kínál a Snap SPA vállalat? Az olasz egészségügyi minisztérium által jóváhagyott minőségi termékek, és itt látható, együttműködik az Avedisco-val, az Ayavi-val, glutenmentes, vegán, nem tesztelt állatokon, 100%-os, bio, stb. 12 termék kategória van, itten láthatók, a legújabb. Hidrópura, ugye, vannak kiegészítők, sporttermékek, 12 kategória. Amit kaphat, ha most kezd el velünk dolgozni. 2024. januárjától 17 pár részesült ingyenes karibi körutazásban. Havi bónuszok az elkötelezettség alapján részvétel céges rendezvényeken, hajóút 2025-ben a Földközi tengeren vagy a Karibi tengeren. Hogyan dolgozunk? A nap 24 órájában, a hét minden napján elérhető e-commerce, e-kereskedelem a regisztráció pillanatától aktív. Online közösségi médiát elsősorban potenciális ügyfeleink és munkatársaink eléréséhez használjuk.
offline, beszélgetünk a körülöttünk lévő emberekkel, és új üzletünkről, és az üzletben található termékekről, tehát a közösségi médián, Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp Business. Mennyi időt szánunk rá naponta? Ez a munkarendszer az egyetlen, amely lehetővé teszi a döntést arról, hogy mennyi időt szánjon vállalkozására. Megnézted már, hogy mennyi időt töltesz a közösségi médiában? Képzelje el, hogy ezúttal pénzt kereshet, és az üzletben való részvételével arányos bevétele lesz. Minél többet dolgozik, annál tapasztalatabb lesz, és annál többet keres. Mikor és hol dolgozunk? Bármikor, bárhol dolgozhatsz. Mert a telefon mindig veled van, például amíg a munkába mész, miközben szoptatja a babáját, miközben játszik a gyerekekkel, miközben elviszi óvodába, iskolába, amíg a postán vár, miközben a szupermarketben van, bármely internet kapcsolattal rendelkező országban, nyaraláson, a tengeren, a hegyekben, bárhol, bármikor. Hogyan kell keresni? Ha nincs fizetés, akkor hogyan lehet pénzt keresni? Hát részvételen alapuló jutalék. Közvetlen jutalék az értékesítésből, a százalék a volumenpontok alapján számítva 25% forgalmazóként, és körülbelül 50% a felügyelőként. Közvetett csapat jutalék felügyelőktől kezdődően. A volumenpontokra számított százalék, a forgalmazói megrendelések 25%-a, 5%-a, 8%-a, 6% jogdíj. Csökkentse a személyes fogyasztást, volumenpontokra számítva százalék, 25% forgalmazóként és 50% felügyelőként. Tehát ez azt jelenti, hogy forgalmazóként te 25%-kal kedvezményesebb áron vásárolod meg a termékeket, és mint felügyelő, tehát a szupervizor 50%-os kedvezménnyel. A jövedelemnek 8 formája van, tehát 8 mód a keresésre. Első, közvetlen eladás, tehát mint forgalmazó 25%, mint felügyelő, tehát szupervizor 50%, és persze vannak az akciók, kedvezmények, amikről nem kell megfeledkezni, mert gyakran találhatunk akciókat és kedvezményeket. Közvetett értékesítés a második, tehát a forgalmazói hálózat, amely 25% nyereség. A bónuszgyártás az egy hónap alatt felhalmozott csoportos személyes volumenpontok termelési bónusz szerezhetnek. 300 euró, 3000 pont után, és 500 euró, 1000 pont után, ami lehet saját pont és csoportos pontok. Jogdíjak. A hálózati bevétel az első vonal után 5%, a második vonal után 8%, és a harmadik után 6%. Tehát itten ekkor már felügyelő vagy, tehát szupervizor, és az első láb, második láb, harmadik láb, tehát a vonalak, a sorok után jönnek ezek a bevételek, amik jogdíjak. A jogdíj karrier, hálózati bevétel, a 25%, csak egy pillanat. Hálózati bevétel a negyedik vonal után 2,5%, ötödik vonal után 1,5%, a hatodik vonal után 1%, hetedik vonal után 1%, nyolcadik vonal után 1%. A végtelen karrieri keresés, Zafír 1%, Rubin 2%,
smaragd 3%, gyémánt 4%, fekete gyémánt 5%. Tulajdonképpen hogyan nyersz közvetlen jutalékot? Hát itt egy példa, a méregtelenítő csomag, ami 104 pont. Forgalmazó számára 25%-os kedvezmény, tehát 26 euróval kevesebb. A felügyelőnek pedig 50%-os, ami azt jelenti, hogy 52 euróval, 52, tehát forgalmazónként 25%, ami azt jelenti, hogy 26 eurót nyert, és felügyelőként, mint szupervizor, 52 eurót nyersz egy méregtelenítő csomag után. Mi történne, ha minden nap segítenél valakinek azzal, hogy átadnád neki ezt a csomagot? Tehát 104 pont szorozva 30-al, ami 30 nap, ugye, az 3120 PVP-t jelentene, és akkor ezt megszorozzuk, tehát 52 euró szorozva 30 nappal, az 1560 euró nyereség. Plusz 300 euró gyártási bónusz egyenlő lenne 1860 euróval. A méregtelenítő csomag 104 pont. Tulajdonképpen hogyan nyersz közvetett jutalékot? Tehát a méregtelenítő csomag 104 pont. Önszupervizor 50% kedvezménnyel. Új forgalmazója van, 25% kedvezmény. Közvetett jutalék a 25%. Vállalkozói különbség. Tehát itt a különbség. 1000 PVG pont felügyelőként, a 104 szorozva 10-zel, egyenlő 1040 közvetett PVP nyereséggel 260 euró, itten tévesen van írva, tehát ez itten PVP lenne. A szupervizori első végzettség, az első és a legfontosabb végzettség. Hogyan válhat szupervizorá, tehát felügyelőjé? 600 PVP plusz PVG, tehát a saját pont, meg a csapatpont a regisztrációt követő első 7 napban. A második lehetőség szupervizorrá válni 1000 PVP plusz PVG, tehát saját pontok meg a csoportpont 30 nap alatt, és mindig számítva a folyamon levő hónapot. A harmadik lehetőség 500 pontos egyszerű rendelés bármikor Romániában. Hogyan kezdhetjük el? Néhány egyszerű lépés, hogy igen, mondj erre a lehetőségre. Az online bolt megnyitása egyszerű regisztrációval a Snapspa cég honlapján hivatalos forgalmazón keresztül. Szponzorálás és promóció. Kiválaszthatja azokat a termékeket, amelyekkel elindítja a vállalkozását, és reklámozza azokat a közösségi médián keresztül. Képzés és első lépések a közösségi hálózatokon. Startup csoportunkban mindent megtalál, amire szüksége van vállalkozása elindítására. Hogyan fogja elindítani ezt a vállalkozást? Különféle információkhoz férhet hozzá írott, videós, már rögzített vagy élő. Hozzáférés a hét minden napján, 24 órában aktív csevegéshez. Támogatás és segítség a csapattól. Képzési tanfolyamok kezdőknek, emelt szintű képzések, szakmai fejlődés, személyes fejlődés, meeting, Zoom, főiskola, gyakorlóiskola közvetlenül a vállalattól. És minden ingyenes. Mit kaphat? Tegyünk egy gyors összefoglalót. Szabadság minden nézőpontból. Pénzügyi függetlenség.
időt magadnak és családodnak. Siker és beteljesült álmok. Készen állsz arra, hogy megváltoztasd az életedet egy telefonnal? Cselekedj gyorsan. Lépj kapcsolatba azzal a személlyel, aki ezt a bemutatást adta önnek, és tegye meg az első lépést. A Butterfly csapat itt van, segítünk, hogy szárnyakat adj álmaidnak.